Sziasztok! A mai videóban egy új izgalmas témába vágunk neki, mégpedig a tűzvédelmi előírásokat, követelményeket próbáljuk majd az Arigetbe implementálni. Az első rész a nyilázárókról fog szólni. Vágjunk is bele! Az első részben a nyilázárókról fogok egy kicsit átfogóan beszélni. Ismertetem a folyamatot, utána a jelöléseket, és utána fogjuk beállítani magába a tervbe, úgyhogy ugorjatok oda, amennyi érdekel titeket. Hol is van ennek relevanciája? Ugye családi házaknál annyira nem jellemző, középületeknél, gazdasági épületeknél viszont mindig előkerül, hogy valamiféle tűzvédelmi előírást implementálnunk kell a tervben, de hogy is tudjuk meg ezt a pirosat, hogy ezt a kódot kell nekünk az ajtóhoz rendelni. Ezt minden esetben a tűzvédelmi tervező határozza meg, hogy nekünk milyen kódsort kell az ajtóhoz írni. Ezt általában tűzgátlófalaknál, tűzszakaszhatárokon, menekülési útvonalak mentén, egyéb gyúlékony és robbanásveszélyes anyagokat tároló helyiségek környezetében előfordul. Tehát a tűzvédelmi tervező megadja nekünk ezt a kódsort, amit nekünk keresnünk kell egy gyártót, akinek a terméke be van vizsgálva erre a kódsorra. Ezt minden esetben fizikai vizsgálattal vizsgálják meg, tehát beépítik az ajtót vagy az ablakot, és tényleges tüzet gyújtanak az egyik oldalon, majd érzékelőket elhelyeznek a túloldalon, és mérik, hogy hány perc alatt milyen mennyiségben roncsolódik, illetve hatol át a füst, a hő, és ezek alapján állapítják meg egy bevizsgált értéket, amit összevethetünk a követelményértékkel. Tehát ez fogja majd a kivitelező beépíteni a gyártótól, amit mi kiírunk. Tehát van egy piros kódsor, amit nekünk a terven szerepeltetni kell, hogy a gyártónak ezt a követelményt tudnia kell. A linken a videó alatti linken hagyni fogok pár gyártók, akinek tudom, hogy van ilyen bevizsgált ajtaja, úgyhogy csekkoljátok rá, ha erre van éppen szükségetek. És nézzük is meg pontosan, hogy mit jelent ez a kódsor. Mindig van egy tűzvédelmi osztály, ez van a legelején, ez az A1-től F-ig, az A1 a legjobb tűzvédelmi szempontból, F a legrosszabb. Utána mindig jön ennek a bevizsgálásnak az eredménye, hogy milyen tulajdonságra hány percet bír. Ez az EIV, ezek itt kapnak szerepet, illetve utána a számot, amit látok, az a 60, az a perc érték. Ez tud 15, 45, 60, 90, 120 lenni, és ezek fix számok, tehát hogyha valami a vizsgálat során 43 percig tudta az értékeket tartani, de a 44-ből már nem, akkor nem kapja meg a 45-öset, hanem csak az alatta lévőt, a 30 percet fogja tudni bevizsgálási jegyzőkönyv szerint. Nézzük is sorba, hogy csak tényleg átfogóan, hogy ezek mit jelentenek. Az E az integritást jelenti, ez, hogy a lángok, gázok nem jutnak át a túloldalra. Az I, az a szigetelés, tehát hogy a hő átadástól se gyullad meg semmi a túloldalon. A V pedig, hogy a hősugárzástól se gyullad meg semmi a túloldalon. Ezek a tűzgátló tulajdonságok, akkor van az S, amikor a füst áteresztéssel asszociálunk, szóval ott a füst nem jut át, az egy füstgátló ajtók, azok külön, azok az EI-től teljesen független csoportba tartoznak, illetve van utána a C jelölés, ez is már a kódsor utolsó tagja, ez a csukódást jelenti, hogy általában tűzjelzőre vagy önmagától becsukódik valamilyen érzékelő hatására, vagy akár automata behúzója van, és ezt a csukódást jelöli, hogy önmagától be kell, hogy csukódjon. Ennek is van külön osztálya, 0-től 5-ig, de ezeket nem szoktuk követelményértékbe jelölni, ezeket
a tűzvédelmi tervező foglalkozik velük, tényleg rájuk kell bízni, konzultáljatok velük, ők mindent tudnak általában, ha van idejük. Na, nézzük is meg, hogy kell ezt a tervünkön szerepeltetni, vagy hogy érdemes. Persze rengeteg fajta módja van. Nézzük meg, itt van egy kis ajtónk, konszignációs jelölése. Tehát a konszignációs jelölésbe automatán szeretnénk, hogyha ezt kiírná. Erre van a konszignációban egy lehetőség, és azt állítjuk be. Ctrl-T-vel megnyitjuk az ajtóbeállítást, és itt elő is kerestem, hogy a jelölő szimbólum és szövegnél vagyunk. Itt kell, az elejére megyek, itt kell ugye a konszignációs jelünket beállítani. Itt, ha lapoztok, tűzvédelmi és akusztikai besorolás, a tűzvédelmi osztályt bepipáljuk, és azt írja ki, hogy a mért értéket fogja mutatni. És megnézzük, és látjuk, hogy itt kéne, hogy legyen a jel, de nincs itt semmi. Ez azért, mert a megfelelő rubrikában nekünk be kell írni ezt a követelményt. Tehát megnyitom újra Ctrl-T-vel, és ahol ezt be tudjátok írni, az nem az osztályozási tulajdonságoknál van, pedig itt lenne szerintem logikusabb, hanem ezt az elem fogja tartalmazni. Tehát a zsanéros ajtók beállításaiba kell mennünk, és itt egészen a leírásban. És itt kéne megkeresnünk azt, hogy tűzrendészeti osztály. Teljes mértékben nem azt jelenti, mint amire mi használjuk, nem kell aggódni, hogy ez nem a követelmény, de ide kell beírnunk, hogy azt lássuk. Tehát ide beírjuk, hogy A1, EI2, 60, C. Nyomunk egy okét, és már is megjelenik talán egy szó közt a 2-es és a 6-os között vagyok. Tehát megjelenik itt a követelményértékünk. Ez nagyon jó, mert alaprajzon egyből látjuk, hogy milyen tűzvédelmi követelményt támasztunk egy-egy ajtóra. Most nézzük meg listába is, hogy ezt hogy tudjuk elővarázsolni, mert ez se egy egyértelmű kérdés. Tehát megnyitunk egy bármilyen listát, amiből bele szeretnétek rakni. Elrendezés beállításai, és a mezők hozzáadásába itt lenyitjuk a kis nyílnál, és könyvtári elemparamétereket keresünk meg. Itt kijön a könyvtárunk, és érdemes megkeresni az elemkönyvtárnál tárgyak, alapkönyvtár, ajtók, és a normál zsanéros ajtót szoktam kikutatni, mert ami ilyen ajtó, ezt a tulajdonságot még hordozza, mindegyikbe ki fogja listázni, nem kell megijedni, hogy csak egy ajtótípust fog nézni, és itt, hogyha típusnál rámentek, hogy összerendezze, ilyen kis O betűset kell keresni, ABC betűset, ez valószínűleg a végén lesz. Megvannak, és akkor itt kéne, hogy ha látjátok ezt a tűzrendészeti osztályt. Oké. Ismétlés a tudás anyja, szóval elemkönyvtár, tárgyak, alapkönyvtár, ajtók, zsanéros ajtók, ajtó, és típusnál egységesítjük. És itt az ABC-s betűsnél megkeressük, hogy tűzrendészeti osztály. Hozzáadjuk, és nyomunk egy okét. Ezzel hozzáadtuk, és látszódik is, hogy kiírtuk. Nekünk ez most itt már át tudjuk írni, hogy tűzvédelmi követelmény lesz, és bármelyik listához hozzá tudjátok adni.
meg fogjátok találni ugyanezt, hogyha ablakot listáztok, ott is ugyanez meg fog jelenni, ez a tűzvédelmi követelmény rész. És ha valamiért ilyen tűzrendi osztályként van definiálva, de ez ne kavarjon össze titeket, így a legegyszerűbb beírni. Remélem hasznosnak találtátok a videót, a következő videóban ugyanezzel a témával, a falakról lesz szó. Csekkoljátok majd le, köszi, hogy velem tartottatok, sziasztok!